Üdvözlök mindenkit! Ezúttal Barcelonából, vagyis hát most még ugye úton vagyok az Abu Dhabi reptérre, de ennek a videónak ugye az a témája, hogy még januárban, hát nem vagyok túlzottan up to date, de a fejembe vettem, hogy meglepem anyukámat a születésnapján, úgyhogy felpattantam egy gépre Abu Dhabiban, és meg sem álltam egészen Barcelonáig. Egyébként ez azért is volt különleges, mert életem első business class utazása volt, soha nem volt még előtte ilyenben részem. Erről csináltam is egy külön ennek dedikált videót. Nyilván most az elején, amíg utazok, lesz egy-két klip egyezés azzal, de próbáltam azért itt kivágni, főleg a business classos részeket, hiszen egyszer ezt már bemutattam, szóval próbáltam nem arra fókuszálni, de van egy ennek külön dedikált videó, ezt megpróbálom belinkelni ide, ha a technikai IT képességeim ezt elérik, akkor meg fogjátok találni valahol a képernyőn, ha nem, akkor szomorúan mindenki tudomásul kell, hogy vegye, hogy ezt most nem sikerült összehozni, és a 10. percig síri csöndben a hibáimra gondol. Szóval visszatértem, ez a videó nagyon-nagyon sok fejtörést okozott, hogy csináljak róla videót, ne csináljak, mert őszinte leszek, 24 órát töltöttem Barcelonában nagyjából, sőt még annyit sem, úgyhogy annyira sok dolog nem fért bele, de főleg a meglepetés volt a fő része, úgyhogy emiatt előre is elnézést, hogy nem itt fogtok a legtöbbet látni Barcelonából, mert nem ez volt a fő lényeg most. Megérkeztem, itt vagyok a reptéren, várom a csomagomat. Az a baj, hogy hiába engedtek ki minket ugye elsőnek a gépről, a csomagok nincsenek itt, 25 percet kell rá várni. Még mindig van belőle 20, úgyhogy ez van. Hát végül ezzel lemosom a sminket, újra sminkelek. Ez elmaradt, ebből nem lett semmi. Ki voltam dőlve. Szóltak, hogy 5 perc múlva top of descent, akarok-e még bármit. Nem mondom, mindegy, akkor adjatok egy kávét, úgyhogy ez volt, meg utána ittam egy ilyen elektrolytos italt, ezt még én hoztam Tájföldről, mert hát ugye az elmúlt napokban nagyon sokat repülök, ugye holnap repülök vissza, akkor az is nagyon hosszú lesz, szóval az egész off, úgyhogy úgy voltam vele, hogy egy kis elektrolyt, a dehidratált testemnek nem lenne rossz. Igen, most már nagyon izgulok, hogy mi lesz. Nagyon kíváncsi lennék, mert hogy tényleg anyám sejte bármit, vagy nem, bár amúgy honnan. Szerintem senki nem számít rá feltétlenül, hogy ideugrok Abu Dhabiból Barcelonába egy napra, úgyhogy hát remélem, hogy meg fog lepődni, meg hogy tényleg nem ment így a fejébe. Az összes ilyen, össze vagyunk kapcsolva olyan lokátorra, minden hülyeségekkel, mindent ki kellett kapcsolni, hogy nehogy értesítést kapjon, mert ugye mivel ez a munkám, minden alkalommal, amikor leszállok bárhol, akkor ő is, meg Márk is kapják az értesítést, hogy biztonságban landoltam itt, ott, amott. És hát ezt most ki kellett kapcsolni, meg minden hozzáférés meg kellett vonni, nehogy itt lebukjunk. Úgyhogy meglátjuk, most elvileg majd elmennek valahova vacsizni, és akkor majd ott meglepem őket, ez a terv. Aztán meglátjuk. De hát nem tudom amúgy azt, hogy holnap még így mit csinálunk, meg mi lesz. De igazából tök mindegy, mert most úgyis maga a meglepetés a lényeg, nem is a program. Végre itt fel tudtam váltani a táj pénzemet. Hurcolgatom magammal itt egy hónapja. Sehol nem fogadják el, de végre itt igen, úgyhogy most lett euróm. Én egy dolgot szeretnék mindenképp elmenni a piacra. A piac a lételemem, az életem, a szerelmem, úgyhogy ezt az egyet kívánom, és ja, annyi, hogy hát az egész, ugye Emirates, nem, ugye lehetett választani, Emirates-el utazok, Dubajból, turistaosztályon, vagy Etihaddal, business class-sal Abu Dhabiból, úgyhogy végül úgy döntöttem, hogy akkor inkább legyen a business class, most voltam életemben először, és elképesztő volt az egész, a crew, a kaja, de olyan steaket adtak, hogy konkrétan még étteremben nem ettem ilyet, úgyhogy le vagyok nyűgözve, tényleg elképesztő volt. Amúgy filmezni nem nagyon filmeztem, meg ilyeneket nem nagyon csináltam, tehát hogy nem az entertainment systemet nem használtam ki, de a kajákat végigettem. Úgyhogy igen, ez jó, és mindig elhatározom, hogy majd ilyen finom porokat isztok meg, és aztán sosem piálok nagyon, mindig úgy vagyok vele, hogy maradjunk észnél, úgyhogy ugye holnap meg éjszaka megyek haza, reggelre érek, hát azért reggel 6:30-ra nem akarok így satuba landolni, úgyhogy ott is csak valami visszafogott pezsületnek, szerintem még többet alszom, aztán ennyi nagyjából, de mondom, elképesztően kedvesek voltak, és amúgy mindig nagyon jó
a különböző krúkat látni, hogy hogyan dolgoznak, mert amúgy rettenetesen inspiráló, tehát amikor néha mondjuk nekem is olyan korszakom, hogy nagyon el vagyok benne fáradva, és nagyon, nagyon nehéz, és tényleg fáradt vagyok, mert nem alszok, mert dehidratált vagyok, mert nem eszek, mert csak megyek, és nyilván akkor azért az ember kevésbé van annyira toppon, mint amikor tényleg így kiegyensúlyozott vagy, és akkor minden. Nyilván azért ezek az emberi tényezők befolyásolják, de ilyenkor, amikor látok, tudjátok, olyan krúkat, akik jól dolgoznak, akik kedvesek, akik tényleg ilyen látod, hogy ez az alapszemélyiségük, az mindig nagyon feldob, meg mindig nagyon motivál, úgyhogy ezért is jó egyébként időről időre utasként jönni, mert olyankor mindig egy kicsit emlékeztet arra, hogy sokan vagyunk ebbe a szakmába, és meg kell tartani a minőséget, tehát hogy nekem is utasként mennyit jelent az, hogy milyen kedvesek velem az utaskísérők, és mondom, nyilván alapvetően tudja ezt az ember, és törekszik rá, de a nehezebb időszak van, akkor mondjuk nem tudom, egy sorban a 4. éjszakai járatod után kicsit nehezebben vagy toleráns, tehát mondja, ma éjjel is repültem, és orvosi szituk voltak, vége láthatatlanul. Mindenki rosszul volt, mindenkinek visszajött minden, ami kellett, úgyhogy nagyon nyilván azért ez kihívásokkal teli, de próbáltunk támogatóak lenni. Úgyhogy igen, nagyon, nagyon szeretem nézni másoknak a munkáját, és amúgy nem tudom, tényleg el tudom fogadni azt is, hogyha nem extra szuper, mert tudom, hogy mi van mögötte, de tényleg amikor ilyeneket látok, mint ez a mai is, akkor így abban vagyok, hogy hú, azért jó, erről példát lehet venni. Úgyhogy igen, már közben megérkezett Riadba, ő most ott lesz egy hetet, úgyhogy én, 50-ken megérkezett 50 Cent a hotelbe, a kiskutyákkal lehet látni a képeken, az első nap mindig ilyenkor még kicsit el van veszve, ilyen érdekes fejeket vág, mert nem ért, hogy mi van. Mindig nagyjából a második, harmadik napon szokott az lenni, hogy azt látod, hogy már beilleszkedett. Úgyhogy ez van. Meglátjuk, jön már a csomag, 6 percet dumálok, és még mindig egy 15 percet várni kell. Közben felpattantam egy buszra, természetesen az egész reptér le volt zárva, de megtaláltam. Jó reggelt, estét mindenkinek, megérkeztünk Barcelonába, és már találkoztam anyukámmal, megleptem, örült nekem, tiszta haszom, mi lett volna, ha nem, ugye? Úgyhogy azt hiszem észre, ezt már kigomboltam, mert egész nap ebbe az ökbe voltam, kivéve a repülőn, ugye felvettem a pizsamát, amikor aludtam, de ez ilyen, hát nem szeretem amúgy magamon annyira az övet, csak esztétikai okokból hordom. Ebben vittem végig a napot, amennyire lehetett. Úgyhogy itt vagyunk Barcelonában, most van 11:30, úgyhogy most már lassan a lefekvéshez készülődöm, de mutatok egy kis roomtourt, hogy legyen valami izgalom, tágas kis fürdőszoba, és szekrények, és hát itt van a kis ágyam, kétessel, várt üdvözlő, csokoládé, lint. Hát én édestájú vagyok, úgyhogy nekem bármi, ami édes, az jöhet. Nagyon-nagyon tetszik. Van egy kis íróasztal, hát ebbe a következő 8 órában még itt leszek, nem hiszem, hogy túl sokat fogok dolgozni, de nagyon jó. Kis bőröngyeim, gumicsizma, elengedhetetlen. Stranger Things már benyomtam. Erre fogok elaludni. Itt lehet látni, hogy a szoba a La Ramblára néz. Ez Barcelona egyik nagyon híres sétáló utcája. Hát most a felújítások miatt nem nagyon vannak árusok. De ja, nagyon szeretem Barcelonának a hangulatát. 8 éve, 6 éve valahogy így voltam utoljára. Úgyhogy, ja, és mielőtt még visszafordítanám, a kedvenc Zara Home-os lámpám van. Annyira régóta szeretném megvenni ezt a lámpát a Zara Home-ba, valami más színbe, még sose vettem meg. Mindig valamiért meggondolom magamat, de csodaszép, imádom, ez az egyik kedvencem. Na mindegy, úgyhogy most már ideje lemosni a sminket, meg eltenni magamat, aludni végre. Az Oura Ringgel megkérdezte, hogy nem lehet, hogy egy kicsit többet alszol. Hát, ha lehetne, akkor többet aludnék. Na mindegy, úgyhogy a gépen egy kicsit így feltöltöttem, attól függetlenül, hogy amúgy nem tudtam sokat aludni.
És ja, holnap már megyünk is vissza, mert ők holnapig vannak, csak én a layoverem miatt csak ma tudtam jönni, az isztambuli miatt, mert ugye most végeztem. Igen. Úgyhogy hát készenlétes jeggyel vagyok megint, majd meglátjuk, hogy felférek-e, vagy nem. Ha nem férek fel, akkor meg másnap reggel megyek utána. Úgyhogy az is jó, igazából szabadságon vagyok, úgyhogy teljesen mindegy, hogy mikor érek haza, vasárnap, whatever. Úgyhogy ennyi. Holnap felfedezzük a várost, ilyenek. Úgyhogy majd jelentkezem. Másnap reggel felkeltem, nagyon jót tett egy kis alvás, nem tudom, 40 órás ébrenlét után. Hát igen, egy kis kényeztetés, egy kis mimóza, pezsgőke, prosecco, mindenféle sonka, ezzel kezdeni a napot, úristen, imádom a reggeliket, de csak akkor, amikor nem nekem kell csinálni. Aztán átszaladtunk a Primarkba, ekkor még nem nyitott meg Dubajban a Primark, és őszinte leszek, a cabin crew melóhoz ugye nekünk kötelező mindenféle ilyen áttetsző zoknit, meg harisnyát viselni, és elképesztően drágán vannak Dubajba, úgyhogy muszáj voltam itt bevásárolni, meg még egy-két apróságot, aztán utána bementünk a Desigualba, őszintén szólva nem vagyok oda ezért az üzletért, meg ezért a márkáért, meg ezért a stílusért, de valahogy most, hogy ott voltunk Barcelonában, egyszerűen így, nem tudom, így sokkal jobban éreztem ezt az öltözködési flót, úgyhogy elvittem ezt a farmert és ezt a kis jacket, nagyon-nagyon tetszik. Egyébként borzasztóan rossz idő volt, végig szakadt az eső, tehát borzalmas. Nagyon hideg van. Elképesztően fúj a szél. Az első állomásunk a Casa Batlló volt, kint csináltunk fotókat egyébként, én voltam már bent, szüleim is az előtte lévő napon, szóval így nem néztünk be, de gyönyörű, tehát kívülről is gyönyörű, csak itt a fagyos szélben állni és nézelődni egy kicsit diszkomfortos, aztán utána átmentünk a Sagrada Familiához, ahol felfelé a mozgó lépcső megpróbáltam megcsinálni azt a TikTok trendet, ami nagyon megy. Ennek ugye az a lényege, hogy általában lerakták az emberek a mozgó lépcsőre a telefonjukat, és akkor a háttérben, ahogyan jöttek fel, látszódni kezdett a Sagrada Familia. Csak hogy egyébként a hivatalban, meg a rendőrségen, meg mindenhol erre felfigyeltek, úgyhogy ezt megtiltották, kitiltották, tehát taka van, nincsen telefonozás, magadat tartod, azt veszed, hogyha ilyen felvételt szeretnél, úgyhogy én is ezt követtem. Hát ez a nagyszerű felvétel, egyszerűen ennél festeni nem lehetne jobbat, ugye? Megérte. Annak is, aki bírságot fizetett érte. Egyébként a Sagrada Familiát azért mondom mindig így, mert a Párduc lányok volt az egyik kedvenc filmem. Gyerekkoromban imádom a Cheetah Girls-t, és abban volt, hogy mindig mondta az egyik csaj, hogy a Sagrada Familiát, mert ugye ők elutaztak egy ilyen zenei versenyre Barcelonába, és elmentek város nézni, és ő mondta mindig, hogy nem azt mondod, hogy Sagrada Familia, hanem kihangsúlyozod az ert, hogy Sagrada Familia. Persze lehet nem így kell mondani, de én azóta erre emlékszem. Spanyolosok előnyben megírhatják, hogy mi a helyes. Szóval bementünk, kint vártunk, egyébként nem volt annyira hosszú a sor, de elképesztő hideg volt, és tényleg szegény security-sokat nagyon-nagyon sajnáltam meg az ilyen jegyellenőröket, mert hát ott a melegedő kis láng mellett álltak, gyönyörűek voltak a fények, tényleg nagyon-nagyon szép színes volt az egész, úgyhogy tényleg a látvány az abszolút megérte. Egyébként nem volt tömeg, de voltak azért emberek, hát itt a felújításról, meg a tervekről, meg a múltról, meg mindenről volt kiállítás, ugye elvileg a hírek szerint 2026-ban, tehát idén elkészül, hát szerintem soha, de ugye most már februárban megjelentek azok a hírek, hogy elérte a végleges magasságát, úgyhogy halleluja, itt tartunk. Van egy ilyen kis tükörlap bent a templomnak a közepén. Elképesztő sor állt, hogy mindenki itt fotót készítsen, mert hogy ugye tök jól lehet látni, de az egész belsőt, de őszintén szólva szerintem nem érte meg kivárni, ennél jobbat lehet. Amikor kimentünk, még jobban elkezdett szakadni, és nekem van egy ilyen tök jó spotom ebbe a kis parkba, ahonnan nagyon-nagyon jó fotókat lehet csinálni a Sagrada Familiával. Hát igen, úgy tűnt, hogy egyébként hiába rossz idő, mostanra még többen szereztek tudomást erről a kis spotról, mint nagyjából 8 éve, amikor én voltam, de hát lehet látni, állt a víz,
Mindegy, nem mondom, hogy nem vett le az élményből, egy kicsit más ezt egy koktéllal, meg mindennel átélni, de így is szép volt, jó volt, utána végül elmentünk oldalra, itt tudtunk egy pár képet csinálni, majd mikor végre megtaláltam ezt a spotot, akkor a kínai népcsoport az követett minket nagyjából 60 fővel. Na nem baj, utána elmentünk a piacra. Ugye a piac a kedvenc helyem, imádok piacra járni. Az álmom, még mindig nem vettem meg, legalább 10 éve, hogy legyen egy ilyen fonott kis kosaram, amivel a piacra járok. Tehát amikor én Pesten éltem, akkor én minden szombaton mentem a Fehérvári úti piacra, és vettem a kedvenc árusomtól a zöldséget. Tehát, és ment a húsleves hétvégén, és az új császárszalonna, és a házi tejföl, és a nem tudom mi, szóval imádom a piacokat, úgyhogy nem csoda, hogy számomra ez az egyik kedvenc helyem. Tényleg nem rajongok különösebben a zöldségekért, a gyümölcsökért, nem éppenséggel ezek a kedvenc dolgaim, de ez az a hely, ahol egyébként még arra is kedvet kapok, komolyan mondom. Persze nyilván nálam azért első helyen az áll, amikor ezek a gyönyörű sonkák fel vannak vágva, ki vannak rakva, jó az illatuk, haza lehet vinni, és vannak ilyen jó kis tapasztálak. Most mondjuk úgy döntöttem, hogy egy ilyen előre elkészített kaját fogok enni, majd mindjárt megmutatom, hogy pontosan mit. Ezeknél azért fel kell arra készülni, hogy jól néz ki, de azért attól függetlenül régóta ott állnak, nem annyira friss az ízük, nem feltétlenül az a minőség, ami úgy megüti a szintet. Tehát számomra ez az, ami egy kicsit olyan gyenge lába ennek az egésznek, hogy a gyümölcsök nagyon frissek, a tenger gyümölcseit azt nem tudom, mert ez ilyen tengeri cuccokat nem szeretem, de hogy tényleg a sajt, a sonka, a gyümölcsök, ezek mind nagyon finomak voltak, ez a kedvencem, tehát hogy meg tényleg fogsz egy ilyet, és akkor csak eleszegeted. A fagyi is nagyon-nagyon jó volt, amikor legutóbb ettem, és hatalmas adag volt, tehát azzal is nagyon elégedett voltam, de mondom, ez a hús és krumpli, hát elég állott volt, tudjátok, ez a megvan mikrózza, mint hogyha már ilyen jó pár napos kaja lenne, úgyhogy ettől nem voltam elájulva, de hát ez van. Legközelebb nem azt választom, utána jöhetett egy kis desszert, churros nutellával, el voltunk kényeztetve, és hát ezután el is kellett indulnunk vissza a reptérre, letelt a 24 óra, nem volt annyira sok mindenre idő. Mennyire jó ez a torony! Wow, nagyon tetszik! Nagyon-nagyon-nagyon tetszik! Itt vagyok a reptéren, és hát nézzétek, milyen extra ez az automata, tapaszt lehet venni belőle, mindenféle jó sonkákat. Ez nekem való. Ez nagyon-nagyon nekem való. Mindjárt veszek egy ilyen narancsos italt. Ez nagyon felkeltette a figyelmemet. Na hát, és amúgy arról, hogy zajlanak az események, ugye? Itt vagyok a reptéren. Átpakoltam az összes táskámat, átvettem ezt a kabátomat, amit most vettem egy Barcelonába, és csak a kicsi bőröndömet hoztam magammal. Semmi extra. Várjál, vissza kell rakni a fejemet. Na, becsekkoltam, ugye oda mentem az emberhez, check-in pultba, és mondta, hogy biztos, hogy van hely, szóval mindenképpen lesz helyem, és valószínűleg a businessen, de itt az a szabály, hogy itt nem adhatnak beszállókártyát addig, úgyhogy kaptam egy ilyen standby beszállókártyát, mert megmutatom nem sokára, hogy ez pontosan hogy néz ki, meg ez mit takar. És most várok, azt mondták, hogy majd a boarding kezdetekor, véletlenül kinyomtam magamat, szóval vagy a boarding kezdeténél, vagy a boarding közepén majd szólítanak, és akkor mehetek. Megismert a crew, nagyon vicces volt, ugyanazok vannak, akik tegnap, mert ugye 24 órás layoverük volt itt Barcelonában, és nagyon-nagyon kedvesek voltak, mondták, hogy szurkolnak, hogy feljussak, meg kérdezték, hogy már is megyek haza, mi újság, mi volt, szóval nagyon iszonyatosan kedvesek voltak, de én is kedves voltam velük, ezt egy utas oldalról fontos megjegyezni, hogy amúgy persze, hogy iszonyat kedves a crew, amikor amúgy az utas is kedves velük, szóval igen. Úgyhogy megveszem ezt a narancsot, mielőtt elpofáznám az időt. Rettenetesen jó helyet kaptam ma. Igazából ez az első. Ugye itt van a beszállás, és konkrétan ez a legelső ülés. Ismét háttal fogok ülni, de nem baj. Végre van ablakom is, jó, a múltkor is volt, de ez így még jobb. Itt van ugye a kis képernyőm, és tök jó, így el vagyok. Úgyhogy itt van egyébként ilyen a business cabin. Most még nem ülnek 28 fős, úgyhogy szuper. Nagyon-nagyon jó lesz.
kényelembe helyeztem magamat, újra találkoztunk a crewval, mindenki nagyon örült, hogy feljutottam. Visszafele más típusú volt ez a kis necesszer, nem annyira ilyen szögletes, vagy hogy mondjam, odafele ilyen pufi volt, mindegy, ez a másik videóban benne van, most nem kezdem el magyarázni. Itt egy másik típusú, de ugyanúgy egy ilyen ármeni necessert adtak. Egyébként amik benne voltak, a fogkefe, a szemmaszk, a füldugó és a mindenféle kozmetikai termékek, ezek megegyeztek, tehát ezt mindig ugyanazt adják. Ugyanúgy kértem egyébként megint pizsamát, hogy le tudjak feküdni benne, meg aludni, és mivel azt le lehet hozni, most már így mártak meg, nekem is van otthon egy pizsink, ez mindig jól jön. Aztán odafele, mármint vissza Abu Dhabiba, ismét egy kis turbulencia volt. Amikor kiutaztunk, akkor nem volt ennyire rossz. Hazafele úton azért ez rázósabb volt, de mindegy, attól függetlenül kihozták a kaját. Itt valamilyen marha származék volt, hát nem volt annyira jó, mint a másik úton, tehát ez nem egy ilyen hagyományos steak volt, meg annyira nem szeretem, amikor tudjátok, így ráöntenek mindent, jobban szeretem, hogyha oldalt van a szósz, meg ilyesmi, és akkor meg tudom kóstolni, de hát ez most nem így történt, mindegy, ettől függetlenül nagyon-nagyon finom volt, meg tényleg amúgy repülős kajához meg aztán főleg, tehát nem fogok panaszkodni. Ugyanúgy csoki szuflét kértem, ezzel szintén ugyanaz volt, hogy itt is ugye lerakták, vagy telerakták ilyen mentával, meg valami ilyen gyümölcsös öntettel, és hát igen, itt lehet látni, hogy a turbulencia az így ment, de ez még mindig nem annyira extrán súlyos és extrán veszélyes, attól függetlenül tudtam aludni, csak be voltam végig kötve, itt éppen mozizok, és már nagyon-nagyon fáradt vagyok, és nagyon-nagyon várom, hogy végre hazaérjek, mert egyszerűen hosszú volt ez a nap is attól függetlenül. Itt vagyok én, mutatom magamat, bemosolygok a kamerába, jó, hát nem mosolygok, de mondom, kicsit nyugos voltam, és reggelre értünk Abu Dhabiba, úgyhogy hát az éjjeli flightok azok se utasként, se légiutas kísérőként nem feltétlenül a kedvenceim, pedig amúgy egy éjszakai ember vagyok, de valahogy amikor repülni kell éjszaka, az nem ugyanolyan. És megérkeztem az Abu Dhabi reptérre, elsőként kiadták a podgyászomat, úgyhogy nagyon boldog voltam. Elindultam egy taxival vissza Dubajba. Egyébként nagyon szeretem az Abu Dhabi repteret, egyrészt arra emlékeztet, amikor kiköltöztünk, akkor ide érkeztem, és mindig ez jut eszembe róla, másrészt meg nagyon-nagyon szép. Egyébként pont napfelkelte volt, mire kijutottam, úgyhogy a taxiból hazafele Dubajba ezt nézegettem, és egyébként azt, hogy esett az eső. Tehát az esős, hideg, szeles Barcelonából hazatértem az esős, szeles, hideg Dubajba. Milyen jó, hogy ilyen meleg helyeken lakom, és nyaralok, aztán pedig hazaértem, úgyhogy ez volt a kis vlog, hát mondom, nem ez volt a legtartalmasabb, de itt most a meglepetés volt a fő lényeg, és az, hogy örömet okozzak, és ez sikerült is. Puzi!